Hát sziasztok! Itt vagyok, hazatértem a nyaralásból, sajnos, de egyébként nagyon rám fért, már nagyon kellett. Hát láttátok, hogy milyen volt a nyaralás. Igazság szerint ugye tervben volt Bécs és Pozsony is. Valójában ugye nem mentünk el se Bécsbe, se Pozsonyba. Méghozzá azért nem, mert sokáig tartott volna. Tehát inkább el voltunk ott Sopron környékén, meg ugye Bécsújhelybe átmentünk. Hát pénzt váltani ugye nem tudtunk. Minden nap történt valami mókás dolog egyébként, de teplázán kezeltük, tehát nem idegeskedtünk rajta, tehát hát ez meg ez van, kész, felfogtuk. De olyan nyugis volt az egész, tehát lazultunk. Nagyon ránk fért, tényleg. Ami a legjobban tetszett Sopronban és környékében az, hogy mindenki kedves és nyugodt. Nincs az a nagy rohanás, az a, hogy föllökik egymást az emberek, nem. Tök jó, olyan rendesek, tehát nagyon szimpatikusak voltak az emberek is. Nagyon szép volt, úgyhogy szeretem Sopront, nagyon megszerettem. Jó volt az a nyaralás, hát ugye az eső az a utolsó napokat elrontotta, de egyébként ettől függetlenül jól éreztük magunkat, a szállás tökéletes, ott láttátok, hogy nagyon jó volt. Pár kaját is felvettem nektek úgy sunyiba. Az az igazság, hogy ugye én nem nagyon szeretek így az utcán videózgatni, meg ugye az éttermekben, boltokban, de azért igyekeztem nektek egy-egy kisebb részletet bemutatni ezekből is. Nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a kis videósorozat. Hát tudom, hogy néha-néha azért lent tartottam a kamerát, hát ugye én mondtam, hogy nem nagyon szeretek utcán kamerázgatni. Ezt még meg kell szoknom, előbb-utóbb majd belerázódok. Nagyon szépen köszönöm, hogy egyre többen vagytok, láttam, hogy feliratkoztatok, többen is lett két új feliratkozóm. De a lényeg. Van húsevő növényünk, bizony. Sopronban a vasútállomáson van egy virágboltot vettük. Az a helyzet, hogy én már korábban is szerettem volna, interneten is lehet rendelni, 2000 forint környéken lehet kapni, ez a Vénusz légycsapója, ugye ez ilyen húsevő növény, becsukódik a levele, hogyha mozog benne egy légy, vagy szúnyog, vagy hasonló. Tehát most erről fog szólni ez a videó, igazság szerint, de beszéljenek a képek, jó? Meg a videók. Na tehát itt is van a légy, de nem tudom, hogy mennyire fogja megenni különben, mert ugye mozognia kéne ahhoz, hogy... és mellé, nem igaz? Majd mindjárt megcsináljuk, megoldjuk valahogy fogóval, jó? Na hát akkor próbáljuk meg újra beledobni szépen oda neki. De, látjátok, beledobtam, de nem mozog a légy, így ő nem is fogja elkapni. Tehát valamit csinálni kell, meg kell piszkálni. Hoppá! Becsukódott, látjátok? Mondjuk nem tudom, hogy mennyire sikerült fölvenni, de most becsukódott. Úgyhogy tulajdonképpen így működik, remélem, hogy sikerült látni, vagy fölvenni, majd mindjárt visszanézem, de egyébként látjátok, hogy így néz ki ez a növény, és volt hozzá egy ilyen jó kis 3D-s, akár, vagyis hát ilyen mozgatós. Úgyhogy ő itt gízi az új társ. Ja igen, itt meg kifolyt szépen a víz, meg kivettem az előbb, mert beesett a légy oda természetesen, ahogy ki akartam venni. Tehát így működik akkor ez a húsevő növényke, és elméletileg ilyen fehérje oldó enzimeket bocsát ki a levélbe, amikor becsukódik, és akkor az teljesen folyadékká változtatja az áldozatot, és akkor így megemészti tulajdonképpen. És állítólag egy 5-6 állatot vagy rovart tud megenni egy levéllel, utána az a levél elhal, és akkor ugye majd másik lesz, de egyébként látjátok, itt vannak már elhalt levelei is, ott feketék, az is ott, meg van egy nagyon minike kis csapója is, ez egy pár milliméteres, az a baj, nem tudom megmutatni, mert ez nem látszik, tehát a szabad szemmel is alig tudom megtalálni. Szóval egyébként ilyen kis növénykéről van szó. Úgy voltam, hogy mindenképp megmutatom nektek, mert nagyon érdekes ez a növény. Látjátok, ott is van egy ilyen kis pici csapója. Ja, meg közben egyébként itt rendezgettem is a vasutas szentét. Látjátok, sőt, itt vannak harckocsik is, meg buszok is. Sopronban vettünk egy ilyen fényképet, tűztorony van rajta, illetve hogy egy soproni zöldkő az ott van a legszélén, mert vannak ám nekem ilyen ásványaim is. Igaz, hogy nem sok, egy néhány darab, de van.
Úgyhogy ahogy hazajöttünk, akkor itt is rendezgetés történt. Látjátok, hogy átrendeztem egy picit itt az asztalnak a részét, mert hát muszáj volt már valamit fejleszteni. Szóval ez lesz az új videóstúdióm. És bizony tervben van az is, hogy veszek egy új laptopot, mert ugye a régi ez bedöglött, azt a régebbi videóimban mondtam is. Fel se lehet éleszteni, úgyhogy kell egy új laptop, valószínű, hogy lesz, és akkor majd azzal fogom rendesen vágni a videókat, meg szerkezgetni, tehát a minőség is javulni fog remélhetőleg. Majd meglátjuk. Egyébként hamarosan lesz Árpád motorban a sorsolás. Találtam kerekeket, úgyhogy majd össze fogom rakni nektek, és akkor majd lesz. Viszont azt nem tudom, hogy mondtam, hogy az, hogy nyereményjátékra jelentkeztek, annak az a feltétel, hogy fel legyetek iratkozva. Bár mondjuk szerintem mindenki fel van iratkozva, aki jelentkezett. Ezért örülök, hogy egyre többen vagyunk, 173. Vagy valaki leiratkozott, de lett egy új feliratkozónk, úgyhogy meg nagyon örülök. Sajnos egyik barátom kórházban van, úgyhogy innen kívánok neki jobbulást. Egyébként ő sajnos zúg neki folyamatosan a füle, alig hall. És még nem tudni, hogy mi okozza, hát remélem, hogy rendbe fog jönni. Hát még a szabadságomból is van 4 nap, és utána sajnos megint vissza kell menni dolgozni, de egyébként videók ettől függetlenül lesznek. Még szerintem a mai napon is fogok föltölteni többet is, mert sok ötletem van. Nagyon sok, úgyhogy szerintem még nem menjetek sehova a mai napon, aki a csatornámat nézi, mert még szerintem 2-3 videót még lehet, hogy ma föl fogok rakni. És én szerintem megyek is, Gizi eszik. Szép napot nektek, és köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!